Dear Dummy, this is a kind of new way I can send you reflections on your homework. Thank you for sending me this picture description so I can see that you follow what's happening in class. I hope we can see you soon in class. I hope you are getting better. Thanks for that interesting picture. You see, this is it. It's very vivid. First, it was quite difficult for me to realize what's there. I could only see some spots of colors, but later as I started reading your description, I realized what's happening in that picture. So that was an interesting experience for me too. Now let's see what you have written. First, I'd like to ask you that next time please send me a bit more edited version of your text. Here you can see what I have done with your text. So it's more than enough to use Times New Roman type letter and size 12 and edit your text in paragraphs. Then it's nicer and it's easier to follow what's in your lines. So what do we see in this picture? You start with that question, quite rhetorically. Well, from the very first lesson when we learned can for ability, we use can with C here, so please do this. So what can we see in this picture? Let's start with the foreground. We can see two men, two, that means that we need plural. Man spelling with A is singular, and man spelling with E, that's the plural, who are fighting against each other. The man on the left hand side is, I don't know how to pronounce it, so I don't risk it, who is the main villain. He's tall and his body is very muscular. He has got blonde hair, red eyes and light skin, great. He's wearing a green leather boot. Well, you've got 2 feet, so probably you wear a boot on each, so it's 2 altogether, so that's boots. And in that case, you either don't use so you can skip it, just saying that green leather boots, or if you want to emphasize that it is only 1 pair and not 2 or more, then you can say a pair of green leather boots. Both are correct. With shiny golden trousers, again you've got 2 legs, so trousers plural, and the black vest. I didn't mention his belt and jewels on his arms, okay? You're not talking about yesterday, just the result is enough. So it's present perfect. You would say I haven't mentioned. This way it's better. Oké, ez idáig nem említetted még, ez idáig jelenhez kapcsolódik, ezért ez a present perfect, nem a past simple. On the right hand side, there is someone, the main hero. We need a comma here. So also we need a comma here. Okay. Right. He is wearing black shoes again, on 2 feet, with a school uniform and a black hat. He's also tall and very muscular, but he has got black hair and black eyes. He's, well, calmly means csendesen, határozó szó. De most te melléknevet akarsz mondani, csendes, so that's only calm. Jó? Clever, but arrogant. He thinks as singular third person. He's the most powerful being in the world. He's also cool-headed. We use it with hyphen. Clever, but he's very mean and rude. Okay. Well, you know all these personality traits because you know these characters, okay? You don't know it from the picture, I guess, or if you think these traits because of the picture, then it would be better to write that. Well, from the picture, or this picture makes me think that he is, or he must be because, and so on, okay? Above them we can see 2, I don't know what, first you need plurals. If you want to say, like in Hungarian, alak,
It's better to say figures, because form is something like when you want to make contrast with the material. So when you want to emphasize that you're not talking about the material, but the form. Okay? But if you want to use it as the synonym of man, then I'd advise you to use figure. There are their stands, and I couldn't find out what you mean by stand here. Nem tudom, hogy mire használod itt ezt a standet. Ha állvány, állványzat, valami tartó, asztal, akkor oké, de nem tudtam kivenni a képből, hogy mi akar lenni, hogy hát erre gondolsz esetleg itt ezekre, vagy nem tudom. Ha megmondod, akkor utána esetleg meg tudom mondani, hogy jó ez. Ezeket a neveket is szerintem, mert ismered a karaktereket, azért tudod mondani, de nem a képből jön ki. Okay, good sentences. Standing, itt megint nem tudom, mire mondod. Szerintem a buildingnek a szinonimájaként akarod mondani. I would say structure. A standing az nem jó szó rá. Na most itt több épület van, mert nem. Nekem úgy tűnik, hogy ez egy épület. Tehát, hogyha egy épület, akkor ez nem többes szám, hanem egyes szám. Hogy keep your eyes on the building. És akkor this structure, ugye eleve ez, hogy this egyes szám, a standings vagy a structures többes szám, az úgy nem passzol, attól függ, hogy egy vagy több. És ugye, ha azt írod, hogy built, akkor ő építette. Tehát was built in Arabic style, szenvedő szerkezetbe kell rakni. A nyelv meg a nemzetiségek mellékneve mindig nagybetűvel írjuk. Because here is a spelling mistake. Ugye be lehet állítani, ha Word-ben írsz a nyelvfejség ellenőrzőt, és akkor az érdekes. És ugye azt akarod írni, hogy because of, hogy valami miatt. Szerintem, mert a because, a mert, az egy kötőszó, azután alanyállítmány tagmondat jön. Because of the dome, I would say, ilyen, hogy dumi, nem létezik. Of the dome. És akkor ez itt nem kell. Nincs ilyen szisztéma, vagy rendszer, tehát ez egy ilyen kupola. Jó? Oké. Also we can spectate the moon. Amit leírtál, az a boszorkány, és így lesz a witch, az amelyik. És ugye ez egy meghatározott főnév, a the moon egyedi, tehát utána veszőt rakunk már, mert ez már egy bővítő tanulat lesz, which is in red color. Why is it red? I don't know, just ask who drew it. Hát gondolom, akkor ez egy név, nem? Akkor itt nem nagybetűvel kéne írni, nem tudom. Te tudod, hogy írják ezeket a neveket. Itt is azt gondolom, hogy itt lehet, hogy ezt nagybetűvel kéne írni, ezt a vöt. On the brick of the pictures, nem tudom, hogy miért többes szám of the picture, egy képről van szó. Characters, ide nem kell a H. Gondolom ezt akartad írni. Menacing. Fenyegetést, azt akartad írni? Nem tudom. Do the characters have feeling? Okay. Ránézel valamire, so you look at. If you look at your tarot. Nem tudom, hogy itt mit akartál írni, ez egy other side.
más részről, mert azt akkor úgy kellene írni, hogy on the other hand. De maga az, hogy other side, azt jelenti, hogy másik oldal. És akkor mit akarunk írni? From his goal to be, ugye célhatározói mellékmondat infinitívben oldjuk meg. Gondolom ez is egy név, és akkor itt egy nagybetűvel kéne írni. Oké. Hát ezt a szót nagyon vitatnám. A karizmája szerintem csak embernek van, képnek nem lehet. Nem tudom, hogy mit akartál itt kifejezni vele. Egészében véve ez egy nagyon alapos leírása a képnek, Domi, de ez, hogy a képet alaposan leírjuk, hogy mi történik rajta, ez alapszintű nyelvvizsgának megfelelő. Azt kellene még, hogy egy kicsit elvonatkoztatsz tőle, és tovább lépünk, ugye? Tehát mit is lehetne mást mondani? Ugye, hogy milyen téma? Hát látható módon itt ez a harc, az agresszió számomra az, ami lejön például a képről. A verekedés, hogy ez tovább víve, egy picit erről elmélkedni akár, hogy jó-e, nem jó, nem tudom, hogy miért választottad. Tehát kell valami elvonatkoztató témát. Nyilván olvasod ezeket a karaktereket arról is, hogy akkor miért. Hát nem megállni ezen, hogy csak leírjuk, hogy néz ki. Köszönöm szépen. 2 pontot tudok ráadni. Goodbye.